Az első negyedet egy ponttal elveszítette, a negyediket egy ponttal megnyerte a Nagykálló, a két középső szakasz viszont abszolút a vendégeké volt, így 34 pontos jászberényi győzelem született az NB1B keleti csoportjának 13. fordulójában lejátszott mérkőzésen. A jó kállói kezdés követően nagyobb sebességre kapcsolt a veretlen listavezető, és a hazai hibákat kihasználva magabiztosan gyűjtötte be az újabb két pontot a jó néhány élvonalbeli múlttal rendelkező kosaras felvonultató vendégcsapat. Nagy örömömre egy negyeden keresztül egában voltunk az ellenféllel, vezettünk végig szinte a negyedben, és gyermetek hibákat követtünk el még így is, és egy pár ponttal akár meglepetésre elúszhatunk volna. Aztán ez az erőteljes, ezen a szinten erőteljes védekezés, nagyobb test, nagyobb tömeg, magasság, súly, és nem utolsó sorban a játéktudás, összeszokottság azért az ellenfél már hajtotta a vizet, és ott már a dobásaink bizonytalanodtak, és amit végig hiányoltam a csapatunkból, hogy nem volt kontrollált játékunk, illetve hát amikor volt, abból eredményesek is voltunk, és amikor saját maga feje után ment egy-egy játékos, abból sajnos sok eladott labda volt, és azt könnyeltelenül kihasznált az ellenfél. Ez volt az a mérkőzés, ahol mindenki pályára kerülhet, és itt bizonyították a, úgymond a cserejátékosok is. Talán hagyj emeljem most először is Horváth Bencét, aki most talán a mióta itt van nálunk felnőtt meccsen a legjobbat nyújtotta, hogy igazából lehet küzdéssel, odafigyeléssel, akarattal eredményt elérni. A korábban nyíregyházani szereplő Puskás Artúr szerint a döcögősebb kezdés ellenére sem volt kérdéses a mérkőzés végkimenetele. A hosszú utazás eleve sokat kivett belőlünk, meg hát nem edzünk eleget ahhoz, hogy olyan kondícióban legyünk, hogy egyből rá tudjunk kapcsolódni egy idegenbeli mérkőzésre. De valahogy igaz, jól láttad, hogy azért tudtuk, hogy nyerni fogunk még akkor is, hogyha a Kálló egy jó csapat, csak úgy gondolom, hogy kicsit kevesen vannak. A Nagykálló hétvégén a tabella harmadik helyén álló Óbudai Kaszások otthonában lép pályára, mégpedig Kovács Tibor nélkül, aki a nyírsuli Kadett csapatával meccsen majd a találkozó időpontjában. 4 év óta minden mérkőzésünk ilyen elég ideges körülmények között zajlott le, ilyen-olyan okoknál fogva. Nagyon sajnálom, hogy nem lehetek ott természetesen, viszont úgy szeretném a héten felkészíteni a játékosokat, hogy hagyjuk figyelmen kívül, hogy most hová utazunk, ki kellene játszunk, próbáljunk felszabadultan játszani, és az esélytelenek nyugalmával még mindig azt mondom, hogy Budapesten Kaszásoknál nagyon nehéz nyerni. Készüljünk inkább arra, hogy a február időszakban, illetve február-márciusban a következő 8 mérkőzésünkből minél többet próbáljunk megnyerni azért, hogy benn maradjunk az NB1B-ben. Az NB1B keleti csoportját 13 győzelemmel a Jászberény vezeti, a 3-10-es mutatóval rendelkező Nagykálló a 11. helyen várja az Óbudai fellépést.